Norbi, Szóvert Norbi! Sikeres a kápelt program? Persze, most jobb kézzel gyúrok. És amúgy tegyed meg a kazettámat, hagyj építsek még egy házat. Köszönöm. Norbi! Következő! Ó, naptárt látok, Kiszel Tünde, kicsit megváltozott a haja. Mit hoz a kezében? Hát a saját naptáromat, de az az igazság, hogy itt széke vagyok, most meg piros. És Donatelláskával mi van? Hát azt is megmutatom, és ő itt van. A rajongók, Tüntli! még mindig jönnek a celebek, és még mindig jönnek a celebek. Geronazzo Mária! Igaz, hogy Amerikában az Obama elnöknek, amerikai elnöknek is énekel? Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Gondolom Obama elnök elájult ettől. És még egy, az utolsó celeb is megérkezik. Az utolsó celeb is Benkő művész úr, és a lantját hallgatja, és van a felesége. Most már, igen.